Mutogatod magad. Jó. Nem, de... És megvan. Akkor ez volt egy ilyen raffinált. Szia, apa. Az összesen én voltam. Mert közszólni a Levente, hogy innen már a lesz. A Levent. De ezt nem én voltam, ezt te voltál. Ja, És mit csinálsz ezzel amúgy? Visszaviszed az iskolába? nem viszem vissza az iskolába. Akkor Kiteszem a falra. Akkor csinálok egy ilyen minikombaszos. Jó lesz? Majd megmutatom, mit akarok csinálni. Az, hogy fölrakod a YouTube-ra? Nem, csak fénymásolnom kell a képeket, amiket csináltunk, majd meglátod. A YouTube-ra. Nem. Akkor minek videózol? Mindjárt megkeresem. Neked szerintem van pinted. Kinek? Van. Nekem. De nem vagy bejelentkezve, kell ez ennyi? Az 50. De várjál. Vagány mi? Vagány. Várjál. Add már. Na, Oh, megegyeztem. ilyet röhögsz nekem. Úgy tűnik a jelszó a régi a fiókodhat, de a hiteles időadatokat öröklik. Gondolom a bizonyos csak a adminisztráción keresztül lehet identifikálni. És úgy néz ki, az összes rendszerbeli jogosultság valamiért még mindig működik. Na, mindegy. Lényegében annyi, hogy ragasztok össze nagyjából úgy 5 nagy lapot, és kinyomtatom a képeinket. És, ja. És elragasztom. És az lesz így a